A minap valaki kérdezte kommentben, hogy mit érdemes csinálni a Sea of Thieves-ben kalóz legendává válás után. Igazából a válasz egyénfüggő, ugyanis bármit, ami leköt a játékban, a kalóz legendává válás nem jelenti a játék végét. Ha örömöd leled a kincsszerzésben, folytasd azt. Ha a PvP a kedvenced, rabolj annyi kincset, amennyit szeretnél. De ott vannak a tótélek is, vagy a horgászat, vagy akár megnézheted, mennyi hokedlére van szükség ahhoz, hogy elérj egy 5-ös szint elmisszeri zászlót kizárólag azokkal. Sziasztok, én Tomi vagyok, és ebben a videóban utóbbit fogjuk kideríteni. A módszer, amit használni fogunk, igencsak egyszerű, nem kell más tennünk, mind meglátogatnunk 12 szigetet a játékban, és begyűjteni a zsámoljukat. Az, hogy milyen emisszerét használunk, igazából mindegy, de mivel a 15. szezon a Hunter's Call-ról szól, ezért én ezt választom. Az első szigetünk tehát nem más lesz, mint Lone Cove. Indulhatunk is útnak. Az első kis széket pedig emellett az NPC mellett találjuk meg. Következő szigetünk Sailor's Bounty lesz, és keresztül kell hajóznunk a szellemhajóflottán, amit nagyon remélem, hogy ez a sloop nem fog befejezni, ugyanis az adhat emissary XP-t nekünk is. De szerintem ők csak egy normál küldetést csinálnak, mert még emissary zászló sincsen a hajójukon. Ezen a szigeten 2 széket tudunk begyűjteni, egyet itt a part melletti tábornál, a másikat viszont egy kicsit nehezebb lesz megszereznünk, ugyanis ahhoz le kell mennünk az egyik toltés során használatos barlangba, ahol meg annyi csapda nehezíti meg a dolgunkat. Nem vagyok benne biztos, hogy megéri az erőfeszítést, de próbáljuk meg. Sikerült halál nélkül teljesíteni az utat, a széket pedig itt találjuk, vihetjük is fel a hajónkra ezt is. Crescent Isle szigeten nem fogunk sokat időzni, a 4. székünket ezekről a partmenti sziklákról szerezzük meg, és ezzel el is értük a 2-es emissary zászlószintet. Következő szigetünk Mermaid's Hideaway, célunk eléréséhez pedig el kell futnunk egészen a sziget legmagasabb pontján található kunyhóhoz. Wanderers Refuge szigeten pedig 2 széket is találunk, egyet rejtve Wanda rejtek helyén, melyet ezen kopony elfordításával szerezhetünk meg. A másikhoz pedig csak fel kell fussunk ezen a domboldalon. Következő állomásunk Snake Island lesz. A szigethez közeledvén viszont láthatjuk, hogy egy kis sloop éppen küldetésezik ott. Aggodalomra semmi ok, ugyanis megállhatunk ennél a kis szigetnél, és segítségül hívhatjuk a szerintem valaha játékhoz adott legjobb eszközt, a csónakot, és indulhat is az evezés. Ójaj, megláttak? Nem láttak meg. Ez az, közeledünk a szigethez. A következő zsámolyt pedig a sziget nyugati oldalán találjuk. Levezhetünk is vissza a hajónkhoz. Ezzel pedig meglátogattuk a tervezett szigeteink felét, nézzük meg hogyan állunk. Tehát 6 szigetről sikerült 8 darab zsámolyt begyűjteni. Nem is olyan rossz. Indulhatunk is Kraken's Fall szigethez. Itt 2 széket is találunk, egyet ennél a tábornál, egyet pedig ennél a nagy csontváz melletti NPC-nél. A Sea of Thieves játékosok által legtöbbször meglátogatott sziget, Crux Hollow lesz következő célpontunk. Na, ezt a csonti hajót nem szabad elsüllyesztenünk, sőt legjobb, ha egyetlen ágygolyót sem lövünk ki, mert ha elsüllyesztjük, akkor azért kapnánk emissary zászló XP-t. Megérkeztünk, a csonti hajó elment balra, ugorjunk is gyorsan a szigetre azért a hokedliért.
következő szigetünk egy térképen nem megjelölt lesz, melyet K9 koordinátáknál találunk, és ez az egyik kedvenc szigetem. Hogy miért? Azért, mert található itt egy kutyus is. Van még egy szék ezen a szigeten, amit begyűjthetünk annak nyugati oldalán. Shipwreck Bay a kutyusos sziget mellett található, egy széket találunk itt is a szigeten található NPC mellett, egyet pedig itt. Sunken Grove szigeten nem lesz nehéz dolgunk, a zsámolyt a sziget nyugati partján találjuk. Egy szigetünk maradt már csak hátra, ami nem más, mint Marauder's Arch. Itt 3 széket találunk. Egyet rögtön itt a déli oldalon, egyet emellett a Kraken koponya mellett, egyet pedig a sziget másik oldalán, amihez a hajót is oda vezetjük, hogy kevesebbet kelljen úszni. És ezzel a hokedlivel majdnem meglett a 4-es emenyszerű zászlószint, melyhez 19 szék kellett, ami azt jelenti, hogy teljesítenünk kell még egy kört a tengeren. Igazából kihajózhatnánk a Devil's Oar-ba is, de szerintem nem éri meg az időt. Helyette viszont visszahajózunk Lone Cove szigethez. És itt van a Kraken, csak úgy, mint korábban a csonti hajó esetén, itt sem pusztíthatjuk őt el, hanem csak szép lassan kihajózunk a sötét vízből egyetlen ágyúlövés nélkül, és fordulhatunk is nyugat felé. Meg is érkeztünk, és ezzel a zsámollyal meg is van a 4-es emisszári zászló. Itt felgyorsítjuk az eseményeket, mivel ugyanazokat a szigeteket fogjuk meglátogatni, melyeket már megtettünk, és visszatérek, amikor közel kerülünk az 5-ös szinthez. Na srácok, 31 székünk van a hajón jelenleg, és ha minden igaz, akkor már csak egyre lesz szükségünk, így nem fogunk elhajózni Marauder's Archra, hanem Crux hálósziget lesz utolsó szigetünk, hajózzunk is oda. Ez a kis sloop nagyon úgy néz ki, hogy errefelé halad, szóval sietnünk kell. Megvan a zsámoly, fussunk vissza a hajóra gyorsan. És ezzel meg is van az 5-ös emisszári zászlószint. Ünneplésre viszont nincsen idő, ugyanis itt van a sloop, elkezdte küldözni, harcolni viszont nem fogunk, ugyanis van egy sokkal jobb ötletem, de foglaljuk előbb össze a látottakat. Tehát ha kizárólag csak Hokedlik által kapott emisszári XP-re hagyatkozunk, akkor 32 darabra van szükségünk. Ez szünetekkel együtt nagyjából 2,5 órámba telt. Megérte? Nope. Igazából igen, mivel ezt még soha nem csináltam a játékban, ilyen dolgokból pedig már nem sok van. Na de, mit fogunk kezdeni a slooppal, aki üldöz? Nos, időközben már 2 sloop is üldözni kezdett, a lényegen viszont ez nem változtat, ugyanis elvisszük őket Disneylandbe. Kíváncsi vagyok, mit gondoltak, amikor meglátták a hátra maradt zsámolyokat úszni a tengeren. Köszönöm szépen, hogy megnéztétek a videót, ha dobsz rá egy lájkot, azt pedig külön köszönöm, sokat segít, hogy minél több néző hozzájusson a videó. Ha nem akarsz lemaradni a legújabb kalózkalandokról, ne felejts el feliratkozni, és nyomd meg a csengőt, hogy elsők között értesülj, ha új videó van a horizonton. És mint mindig, találkozunk a tengeren, kalózok!